Csupasz pisztoly 2025. Szerintem a maga nemében nagyon-nagyon jó kis film volt, hozta az eredeti formát, egy kicsit lightosabb verzióban, mert azért valljuk be, hogy Leslie Nielsen annó ezt azért egészen jól megformázta. 88-ban jött az első Csupasz pisztoly, 91 és utána azt hiszem 94-ben, tehát 3 része jött ki, ha jól tudom, és az abban az időben nagyon-nagyon jó volt. Én gyerekként imádtam az elrejtett poénokat, az olyan szóvicceket, szójátékokat, amiket csak egy olyan pár 10-15 másodperc múlva értesz meg. Ez ugyanígy megvolt a mostani filmben. Aki nem tudja, hogy milyen a Csupasz pisztoly, ne menjen el. Nagyon hasonló film egyébként a Top Secret Val Kilmerrel, tehát ott is minden egyes poénban van valami poén, mondjuk az elég erős film, nagyon-nagyon vicces az egyik kedvenc film, és milyen jóképű volt ott Val Kilmer, de térjünk azért vissza erre a filmre. És nagyon tetszett, hogy azon kívül, hogy tele volt hülyeséggel, mondanám, hogy ökörködéssel, de ez a fiataloknak, nekem gyerekként ez nagyon-nagyon bejött, és én nagyon-nagyon jókat nevettem most is. Olyan szép megemlékezés volt már rögtön az elején, és olyan, mintha tisztázták volna, bocsánat, hogyha leszpoilerezem, úgyhogy ha nem láttátok, akkor az elég nagy hiba, ha meg láttátok, akkor meg nem spoilerezem le, de ha nem láttátok, akkor valószínűleg azért nem láttátok, mert ez a film nagyon nem fekszik nektek, hogy ez a kategória, de hát ha ezek után megnézitek. Tehát rögtön az elején konkrétan letisztázza, ugye a fiát játsza Liam Neeson, már rögtön az elején letisztázza, és egy tiszteletadás szerintem ez az eredeti Csupasz pisztolyhoz, hogy ugye az apjának mondja, hogy olyan szeretnék lenni, mint te, de ugyanakkor mégis egy eredeti. És ez annyira, néha gyerekek kirázott a hírek, komolyan mondom, tehát hogy ez annyira szép volt, és rögtön utána pár másodpercre George Kennedyről is megemlékezik, aki ugye egy Oscar-díjas színész, aki mellékszereplő volt egyébként a Csupasz pisztolyban, és érdekes, hogy ugyanúgy a fiát játsza egy másik karakter, és ő általában egyébként mindig mellékszerepeket játszott, de azért Oscar-díjas színész. És róla is megemlékeztek, és az átment egy olyan poénba utána, hogy utána azt mondtam, hogy Atya úristen, így átadni egy olyan dolgot, ez Amerika, pont. Ugyanakkor tetszett az, hogy nagyon sok dologban a valóságot is alapul vették. Tehát, hogy ő konkrétan megmagyarázta, az ifjabbik friendem, megmagyarázta, hogy ő miért ilyen kis kelekótya, és Janet Jacksonnak a Super Bowl-os előadására fogta ezt az egészet, hogy a mai napig nem térték magához, és azért ilyen kizavarodott. Hát aki nem tudja, hogy mi történt 2000 elején, 2004-ben talán, a Super Bowl-on Janet Jackson, ugye Justin Timberlake véletlen lerántja a melléről a ruhát. Nem tudom, hogy mennyire volt véletlen, mert konkrétan ilyen melbimbó díszítés volt még Janet Jacksonon is. Tehát, hogyha valaki nem tudja, akkor ez nyilván ez egy kicsit másabb, de ez egy ilyen kis olyan jó pofa, hogy ezt így megmagyarázza, hogy ez mi történt, vagy hogy történt ez a dolog. Kicsit a Deadpool jutott eszembe nekem, amikor néztem, hogy így olyan poénokat raknak bele, meg olyan cameo dolgokat, például megjelenik Dave Bautista megjelenik, és még el is mondja, hogy ő nem is ebben a filmben szerepel, de beugrott, mert Liam Neeson elment pisilni, vagy WC, vagy nem tudom mi, és addig átvette gyorsan a szerepét, azt utána megtámadják. Tehát nagyon jó poénok voltak benne szerintem. Aki szerette annó a Csupasz pisztolyt, ez egy kötelező darab. Aki a komolyabb filmeket szereti, próbáljátok meg úgy megnézni, hogy ez arra készült, hogy poénos legyen. Azért ez egy nagyon éles váltás amúgy Liam Neesonnek. Hát és amit ugye Pamela Andersonnal alakít, azt, hogy most utána most milyen pletykák keringenek, hogy itt most összejöttek vagy nem, ez engem annyira nem is érdekel, de nagyon-nagyon jó volt látni őket így együtt. A legvégén, ha a moziban hajlandóak vagytok még egy kicsit ücsörögni, akkor nagyon-nagyon jó poénok kezdődnek el a feliratnál, és Liam Neeson konkrétan, hogyha eredeti nyelven néztek, akkor még énekel is. Ez magyar verzióban sem volt egyébként rossz, de eredetiben mindenképpen nézzétek meg, vagy hallgassátok meg, de a magyar verzió is elég vicces volt, jó szövege volt, tehát még ugye a feliratot is érdekessé tették. Szerintem egy kicsit úgy gyengébb, mint az eredeti Csupasz pisztoly, de azért fel volt adva a lecke, de a tiszteletadás az ott volt, a majmolás az teljesen elrugaszkodott tőle, hogy én nem akarok az lenni, nem téged akarlak utánozni, apa, hanem
rád akarok hasonlítani, de mégis eredeti akarok lenni. Ez egy nagyon-nagyon nagy, nem vagyok szakember, de szerintem ez egy nagyon-nagyon nagy színészi kihívás volt Liam Neesonnek. És én gratulálok hozzá. Komolyabb szerepek után egy ilyet bevállalni, le a kalappal. Nektek hogy tetszett? Belőletek mit váltott ki? Hogyan tudjátok összehasonlítani a régi Csupasz Pisztoly filmekkel a jelenlegit? Írjátok meg kommentbe.